2005-ös év számunkra nagyon izgalmas és kihívó volt, mert a 11 éves CTP már nem csak amerikai ösztöndíjakról szól. Benne van ilyen templomi, meg cserkész, meg ilyen közösségben, és tulajdonképpen ez egy más közösség, ami összefog nagyon sok hasonló gondolkodású embert. A lehetőség, hogy a saját stílusodban, a saját személyiségednek megfelelően előreléphetsz és tehetsz valami jót az országért. Köszönöm szépen a CTP-nek és a Cleveland-i John Carroll Egyetemnek, hogy az utamat a kamerának erről az oldaláról, arra az oldalára néhány lépéssel segítették. Ez a CTP irányt mutat nekünk abban, hogy emberi módon tudjuk sikeresen élni az életünket. Hát amiben én úgy érzem, hogy más lettem, biztos, hogy egészen máshogy állok hozzá a dolgokhoz, tehát nem problémát keresek, hanem megoldásokat. Barátok, szerények és vagányok, sokat isznak, esznek, de másokért is tesznek, egy marha színes társaság. Te vagy a felelős a saját sorsodért, a saját sikereidért, és az, hogy nem fogjuk rá a sikertelenséget a szomszédra, a körülményekre, az időjárásra. Hogy mi tart minket össze, hogy keresztények vagyunk, azt, hogy mennyire fontos számunkra az oktatás, a saját magunk képzése, és hogy ezt tovább akarjuk adni. Hajlandóak az idejüket, munkájukat, pénzüket arra áldozni, hogy továbbadják azokat a lehetőségeket, amit ajándékba kaptak a tanulásra. Van egy olyan arab mondás, mi szerint nem az út a lehetetlen, hanem maga a lehetetlen az út. Miért vagyok még mindig itt? De jó a társaság. Ez a terület, ez a CTP, ez nekem ezt a belső szabadságomat így. Ez nagyon tud működni, azt érzem. A történelemben visszamegyünk a 11 évvel ezelőttre, akkor azt hiszem, hogy meg kell említenem Forgács Péter nevét, aki életre hívta ezt az ösztöndíj programot. Retinasebész vagyok, az egy szemsebészetnek egy ága, sok ismerősöm van, és hát egyszerűen menjünk el ezekbe az iskolákba, Buffalo-ba van 8-9 főiskola és egyetem, és beszéljünk velük, hogy adnának-e ösztöndíjakat. Mondom, ez azt hiszem sokkal értékesebb lenne. Lehet, hogy ők is meglepődtek a bátorságon, hogy csak úgy valaki beállított, mert pár év múlva meg is kérdezték, hogy ők is csodálkoztak, hogy ennyi ösztöndíjakat összeszerettünk, hogy ez hogy sikerül. Ez nagyon szép, nagyon jó, hogy ezek a diákok hazajönnek Magyarországra, de valahogy többet kéne ezektől várni, és van az amerikai modell, ami sikeres, és nekem mindig imponált, az a Alumni Association, tehát az Öreg Diák Szövetség. A 90-es évek közepén, amikor jelentős létszámú diákunk hazatért, Forgács Pétertől kaptunk egy jelzést, hogy rendben van az, hogy diplomát szereztünk Amerikában, ám de hogyha valamilyen öntevékeny dolog nem indul itthon, akkor nem sok értelme volt az egésznek. Az alapítvány fennállása alatt, ez 5 évet ölel föl, összesen 17 millió forintot sikerült összegyűjtenünk. Azt gondolom, hogy ez egy jelentős teljesítmény önkéntes adakozások összegyűjtéséből. Arra számítunk, hogy a jótékonysági ösztöndíjak, amelyeket kapunk, egy jelentős része esetleg veszélybe kerül, és a célunk az, hogy ezeket saját forrásból immár biztosítani tudjuk. Az adományok gyűjtése nem csak céljaink megvalósításához egy direkt segítség, hanem egyébként egy önnevelő eszköz. Nem az volt a fontos, hogy mennyit adnak, mert nagyon jól tudom, hogy egy diáktól nem lehet azt elvárni, hogy nagy adományokat adjon, de hogy szimbolikusan a jelszó az volt, hogy évente egy budapesti autóbuszjegy árát adja oda, hogy szimbolikusan éreztesse, hogy én is teszek valamit a ügy sikeréhez. Thank you.
vén diákok teljességét átfogó programok, mint például a tanulmányi hétvégék, nagyon fontos terepei a közösségépítésnek. Itt nyilván egy nagyobb létszámú csapat jön össze, a családokkal együtt egyébként. Többször elhangzott már az, hogy mostanra 140 diák végzett az Egyesült Államokban valamilyen ösztöndíj formájában. Évről évre küldjük ezeket a diákokat. Idén 7 új diákot küldtünk ki, és jelenleg is 12-en tanulnak az Egyesült Államokban. Ez a 12 főből álló diákcsapat nagyon komoly közösséget is alkot már, és azt hiszem híven emeli a magyarságnak az ismertségét és a hírét. Ezt a 11 éves munkát idén személyesen ismerte el a Magyar Köztársaság elnöke Mádl Ferenc, aki márciusban egy elnöki kitüntetést adományozott Péternek, és közel 100 diák gyűlt össze az ő megünneplésére, illetve hát köszönet mondásra arra, hogy amit a diákokért tett a szervezésben is, meg a kitartásban is, ezt kifejezzük ennek a köszönetét. A CTP ismertsége egyre szélesebb körben terjed, és itt nem magáról a CTP-ről beszélek, hanem arról a szemléletmódról, amit mindannyian képviselünk. Azt hiszem, hogy őszintén magáévá tudta tenni mindenki, aki öreg diák volt, azt a szemléletmódot, hogy merjünk sikeresek lenni, és akarjunk is eredményeket elérni, de legyen az életünkben mértékletesség és visszafogottság. És ami a legfontosabb, az az, hogy adjunk vissza a környezetünknek, a társadalmunknak, ami persze többféle módon történhet meg. Úgy érzem, érdemes átvenni Amerikába. Kennedy elnök még a 60-as években alapította a Peace Corps-t, a békehadat. A lényeg ennek az, hogy fiatal egyetemisták, akik még nem fejezték, akik épp befejezték az egyetemet, de nem kezdtek el dolgozni, elmennek egy-két évre egy úgymond underserved, tehát egy visszamaradott régióba a szegények közé. Az egyik diákunk, aki tavaly kint volt, Szádecki Csilla, részt szeretett volna venni ebbe a Kennedy-féle projektbe, a békehadba, és akkor azt ajánlottuk neki, akkor menjen el a csángókhoz, és ottan tanítsa őket a magyarra. A reggelen mentem, a reggelen mentem. Bármilyen adomány, vagy bármilyen segítség, ami eljut hozzájuk, legyen az magyar nyelvoktatása, vagy valamilyen tárgyi adomány, az ne az ő erejük nélkül történjen, hiszen nagyon fontos, hogy segíteni csak úgy segítsünk, hogy mindenki a saját erejének megfelelően hozzátegyen a sajátjából is. És pont ennek az egyik megnyilvánulása volt az, hogy a gyerekek, amikor megérkeztünk, egy nagyon színes magyar, illetve csángó műsorral készültek és fogadtak minket. Az adásnak egy szép példája a saját programjaink, vállalkozási képzés itthon és határainkon túl. Hát az ötlet az volt, hogy forgassuk vissza a tudásunkat, illetve szemléletünket középiskolásoknak. Így született a business kommunikációs program. Az ifjúsági üzleti program lényege az, hogy középiskolás diákoknak adjunk át olyan képességeket, olyan tudást, amivel eligazodhatnak később a gazdaságát az üzleti életben. A Kalaszancius ösztöndíj alapítvány megkereste Pirista gimnáziumot, amelyiknek a végzős diákjai voltunk, és egy lehetőséget kínált, hogy egy pár hónapos felkészítő program után a legkiválóbb diákok kimehetnek az Egyesült Államokba egy hónapra egy gazdasági tanulmányútra. Piarista tartományfőnökség állt először támogatóként a program mellé, majd 2 év után Mészáros László, amerikai üzletember szállt be a programba, aki komoly adománnyal finanszírozza a programot, és egyben az amerikai University at Buffalo-nak a management tanszék professzorát is hozta. Nagy örömünkre szolgált, hogy az elmúlt 2 évben ő is eljött, és ezt a programot és az ő tudását átadta az ottani diákoknak is. A kockázatvállalás hajlandósága, hogy valahogyan merjenek olyan dolgok felé nyitni, amik annyira nem egyértelműek egy
velük egyidős vagy velük hasonló korú diák felé, és ennek a képességét, hogy olyan dolgokra gondoljanak, és olyan dolgokban kezdjenek el már ilyen fiatalon is gondolkodni, ami más embereknél, más diákok esetében sokkal később jelenik meg. Van egy nagyon professzionális programunk, külföldi magyar középiskolások képzése, amelyben 5 éve, 2000 óta nagyon lelkesen vesznek részt az öreg diákjaink. Önkéntesként a program alapmissziójához csatlakozva ezzel a tudással tovább megyünk külföldi magyar szervezetekhez, és ott oktatunk. Minden évben tartunk üzleti kommunikációs programokat fiataloknak Csíkszeredában, Romániában, illetve 2005-ben, első ízben Somorján is, Szlovákiában. Az amerikai magyarság felvidéki tagozata figyelt fel a programra, és ők szponzorálták az idei somorjai programot. Az egész város szinte mögénk állt, önkormányzattól kezdve művelődési intézetek és gimnáziumok, úgyhogy a program az nagyon-nagyon professzionálisan, nagyon nagy sikerrel fejeződött be. Ezután pedig alig egy héttel elutaztunk Erdélybe, és ott a program végén egy öreg diák találkozót tartottunk az elmúlt 5 évben végzett diákok számára. Közel 300 középiskolás, kinti magyar nemzetiségű diákokról van szó. A diákoknak egy céget kell bemutatniuk, prezentálniuk 20 percben, az összes olyan szempont szerint, amivel egy valódi cég működik. Ezt a tudást, amit mi ott megszereztünk, és azokat a képességeket, készségeket próbáljuk még továbbadni, miután hazaérkezünk, és próbáljuk ezek alapján, az elvek alapján élni itt Magyarországon. Teremtsünk lehetőségeket azoknak a fiataloknak, akik részben a magyar oktatási rendszer sajátosságai miatt, részben azért, mert nincs rá alkalmuk, hogy megismerjék az életnek ezt az oldalát is, amiről nem nagyon esik szó korábban, és ezáltal sikeresek lehessenek a jövőben. A középiskolás programoknak egyik nagyon fontos aspektusa, hogy úgy legyenek képesek ezek a srácok a jövőben majd üzletelni, üzletet kötni, az üzleti világban, vagy a mindennapi életben részt venni, hogy egyben az etikus, becsületes hozzáállásuk is megmaradjon. És számunkra ez különösen fontos, mert a mai világban döntően nem ez sugárzik a tévéből, médiákból, és azt szeretnénk bemutatni saját magunk életében is, példáján keresztül is többek között ezeknek a fiataloknak, hogy lehet becsületesen, tisztességesen, és mégis sikeresen viselkedni és élni az életet. Szívügyem nagyon fontosnak tartom, hogy egy olyan generáció nőjön föl mögöttem, amely átveszi ezt a programot. Körülbelül 7-8 olyan diák van, aki önzetlenül és nagy örömmel dolgozik a programokon. Arra is fel vagyunk készülve, hogy adott pillanatban egy egész programot kell majd megoldani. Ifjúsági üzleti program Csíkszereda a legjobb üzleti tervéért járó díjat, az EPOSZ-nál. Szó esik a CTP-ről, és az ember hirtelen megelevenedik, elkezd mesélni a programról, és egy nagyon fontos részét tárja fel a személyiségén. Barátságos és közvetlen légkör uralkodik itt, akikkel programokon kívül szinte heti vagy napi rendszerességgel is együtt remekül el tudjuk tölteni az időt. Forgács Pétertől nagyon sokat tanultam a program kintlétem alatt. Ha valami fontos számodra, azért állj oda, szedd oda magad és dolgozzál tűzön-vizen keresztül, és ne azt nézd, hogy mik az akadályai és mik a problémái ennek a megvalósításnak, hanem tedd a dolgod először, másodszor és harmadszor. Talán ez a legfontosabb. Alapítványunk célja, hogy a CTP program erős értékek mentén a magyarországi civil szféra meghatározó szereplője legyen, jelentős kulturális kisugárzással. Szóval álmodni könnyű, nehezebb a munka, úgyhogy az a szerencse, hogy nagyon sok kiváló CTP-s van,
akit hát egy kicsit én is talán meg tudtam bolondítani, hogy vannak dolgok, amik érdemesek. Mindenki, aki ehhez a célhoz adott egy szeletet, vagy segítette a munkánkat, legyen az egy amerikai partner intézményünk, legyen az egy magyar támogatónk, vagy öregdiákunk, vagy aki teljesen magáénak érzi ezt a szemléletmódot, köszönet érte.